Sziasztok! Sok szeretettel köszöntelek titeket, eltelt egy újabb év. Szokásunkhoz híven így évelején mindig jövünk az újdonságokkal, most sem tesszük másképp, úgyhogy a mai nap folyamán ebbe a kis filmbe be fogjuk mutatni az újdonságainkat. Én is nagyon sok szeretettel köszöntöm a kedves nézőket így 2026-ban. Csapattársaim segítségével szeretnénk bemutatni azokat az újdonságokat, amin nagyon sokat dolgoztunk, és bízunk abban, hogy a felhasználók tetszését is el fogja nyerni. Szeretném megragadni az alkalmat, hogy bemutassam új csapattársunkat és kollégánkat, Újszászi Richárdot, aki a tavalyi évtől kezdve a Dovit Fishing teljes állású munkatársaként velünk együtt fog horgászni. Szeretettel köszöntök én is mindenkit. Igen, a tavalyi év második felétől, augusztusától történt egy egyesség, minek eredményeképpen most már, mint alkalmazottként is, kelet-magyarországi területi értékesítési képviselőként, illetve a Dovit finomszerelékes úszós csapat tagjaként a legjobb együttműködést próbáljuk elérni a továbbiakban. Én úgy gondolom, hogy aki az úszós versenyzéssel foglalkozik, Ricsit már nem kell bemutatni, hiszen magyar bajnokként egyéniben és csapatban is szerintem nagyon sokan ismernek. Én bízom abban, hogy gyümölcsöző lesz ez az együttműködés, és jól fogod magad nálunk érezni. Bízom benne is, és köszönöm szépen a lehetőséget. Egy termékbemutató film elképzelhetetlen anélkül, hogy ne számolnánk be a versenyeredményekről, hiszen egy kitétje annak, hogy a megalkotott és már meglévő termékeinket szinte kizárólag versenykörülmények között teszteljük, és mi más mondhatnék, mint hogy a 2024-es klubcsapat Method Feeder magyar bajnoki címünk után 2025-ben a szintén fantasztikus ezüstérmet sikerült megszereznünk, ráadásul Lengyelországban a V4 országok Method Feeder csapat Európa kupáján szintén ezüstérmesek tudtunk lenni. Bodzsár Norbert 2025-ben Féderben felnőtt magyar bajnoki címet szerzett, ez is még hozzájárul ahhoz a fantasztikus versenyteljesítményhez, amit tudtunk a tavalyi évben produkálni. Hála Istennek az idei évtől már nem csak Féder, hanem úszós viszonylatban is büszkélkedhetünk nagyon szép eredményekkel, és annak is nagyon örülök, hogy ennek jeles képviselője ezúttal Ricsi fogja előadni. Ricsi, kérlek, számolj be a kedves nézőknek, hogy úszós viszonylatban milyen eredményeket tudunk felmutatni a 2025-ös évben. Igen, azt gondolom, hogy méltán büszkék lehetünk a 2025-ös évre az úszós finomszerelékes kategória tekintetében is, hiszen Zsiga Levente az U25-ös kategóriában egyéni magyar bajnoki címet szerzett a Dovit színeiben, és a frissen megalakult, tavalyi évben megalakult Dovit finomszerelékes úszós csapat, mint jó magam, illetve Pocsai Márk, Kassai Adrián, Benke Szabolcs és Zsiga Levente csapatunk részvételével a Szegeden megrendezett úszós klubcsapatbajnokságot meg tudtuk nyerni, ezáltal kvalifikáltuk magunkat az idén megrendezésre kerülő finnországi klubcsapatok világbajnokságára, ahol igyekszünk a legjobb eredményt elérni és a legtisztességesebben helytállni. Hát én csak gratulálni tudok ezek az eredményekhez, és nagyon nagy örömmel tölt el minket, hogy most már nem csak Féder, hanem úszós viszonylatban is sikerült feliratkoznunk a nagy csapatok listájára. Itt látják a kedves nézők, nagyon sokféle terméket sorakoztattunk ma itt fel. Gergő, mi is ennek az apropója? Miért raktunk ki most ennyi mindent? Beszéljünk róla egy kicsit. Ezek már meglévő, de vagy újra csomagolt és vagy újra ízesített, illetve új ízesítésre ellátott termékek. Mi a Dovitnál továbbra is hiszünk abban, hogy igenis törődni kell a már meglévő termékekkel, tehát ezek olyan tradicionális etetőanyagok, csaliko-aromák, aminek mi már nagyon sok halat köszönhetünk, és úgy gondoljuk, hogy mind a horgászok, mind pedig a termékcsoport megérdemli, hogy tovább foglalkozunk velük. Nem csak ízesítésekről beszélünk, hanem újracsomagolásról is, de egy újracsomagolásnak nem csak az a célja, hogy most egy másik flakonban legyen. Ezek által mindig felhasználó barátabbá válik egy termék, elég, ha csak a splashhez nyúlok, hiszen ebben a csomagolásban sokkal felhasználóbarátabb, sokkal jobban lehet kinyomni, sokkal tartósabbak ezek a flakonok, és tényleg a felhasználása könnyebbé válik. Amikor ilyen új termékeken gondolkodunk, akkor leül a nagy csapat, és akkor ha termék megvan, vagy nincs, meg teljesen mindegy, ebben az esetben a pufi már megvolt, akkor milyen nevet adjunk neki, ugye, és akkor kitaláltuk közösen ezt, hogy legyen retro pop-up, hiszen az innovációval és a fejlődéssel ugye haladnunk kell és mennünk kell tovább. De ha már egy ilyen nevet adtunk neki, akkor a régi csomagolást is
ebben az esetben újra gondoltuk. Ugye rengeteg ízesítésben megtalálható volt ugye a puffing. Egy csomagoláson belül 2 ízesítés és 2 méret található, tehát ez úgy is mondhatnánk, hogy 4 az egyben. És úgy gondolom, hogy bőségesen tettünk a csomagolásba, tehát egy ilyen úgymond retro pop-up, meddig elég, örök élet plusz egy nap. Persze, így van. A simítózár pedig abban segít, hogy a szél ugye ne hordja szét. Régen ugyebár nem voltak ezek a modern csalik, és ez volt az egyetlen olyan lebegő anyag, amivel meg tudtuk lebegtetni a kukoricát, a csontit és a glisztát. Univerzális csali. És úgy gondolom, hogy amíg Dovit van, addig pufi, retro pop-up is lesz. Mindig is lesz, így van. Etetőanyagok tekintetében én úgy gondolom, hogy térjünk ki egy-két ízre. Itt is ugye egy pár kedvencet bevittünk a ízvilágokba, tehát személyes kedvencem, ugye a pisztácia, én nagyon régóta szerettem volna, hogy legyen egy pisztácia ízesítésű, de például neked szívügyed volt a fokhagyma mandula, úgyhogy ezek is visszatértek így az alapkeverékekbe. Ugye most így a csali pelletekről nagyon sokat nem akarunk beszélni, hiszen itt is már a tavalyi filmünkben, vagy a tavaly előttibe már ezeket részletesen bemutattuk, de itt is ugye további ízeket hoztunk ki. Engedd meg, hogy kiemeljem a Favorite Neon wafterünket. Nekem ez a mangó görögdönnye ízesítés brutálisan bevált, és ha az ember beleszagol, egyértelműen egy nyári feelinget kölcsönöz. Tehát a dinnye és a mangó egy olyan hatás, amivel én nagyon-nagyon sok halat fogtam. A színe is nagyon nehéz behatárolni, de abszolút belefér a neonba. Tehát abszolút. Ez a narancsárga és a rózsaszín közt helyeztük el. Nagyon-nagyon sok pontyot fogtam vele, és ami nagyon fontos, hogy az amúrok is nagyon jól reagáltak erre az ízhatásra. Ugyanúgy, hogy a többi társa, ez is megkapható továbbra is 5, 8 és 12 mm-es verzióban, tehát a pontyhorgászokra is gondoltunk. Így van, tehát tulajdonképpen mindent lefed. Így van, továbbá van itt egy pár olyan csal, amiben hoztunk ki egy-két olyan új ízt, ami nekem szimpatikus. Forró rágógumi. Ugye itt vannak a mikrocsaljaink is. Ezek a tavalyi évben nagyon-nagyon nagy sikert arattak, és leginkább a versenyhorgászok, akik előszeretettel használták. Nyilván nem nehéz elképzelni, hogy ebben az apró méretben a legnagyobb nyomás alatt is tökéletesen teljesít, hiszen a méretével nem zavarja halat. Akkor ugye boilie vonalon is a kisebb csalik tekintetében is jött egy újabb íz. Ez az új kis mini boilie, ez a Tokász névre hallgat, és ugyebár tokcsalival mi már rendelkezünk, viszont a saját tapasztalataink és a vásárlóink visszajelzése alapján szükség volt egy olyan mini boilie-ra, ami nem rikító színű, habár a tokhal mindenevő néha-néha azért őt is tudja zavarni az, hogy egy csalinak rikító a színe, tehát mindenképpen szükség volt a saját tapasztalataim alapján is egy olyan kis mini boilie-ra, ami teljesen beleolvad a mederfenékbe, de nem elég az, hogy ennyire visszafogott. Hogyha beleszagolok, igen, meg jó lazacos. Tehát annyira egy olyan átható lazac aroma van benne, ami minden tokhalat kapásra fog ingerelni. Tokszirup is új csomagolást kapott, sokkal könnyebb belőle magát ezt a igen, jobban kézre áll. Ezt a tömény, olajos terméket sokkal könnyebb kinyomni, akár a kosárra, csalira, bármire, amire szeretnénk. Magma személyes kedvenc, meg egy nagy slágerünk is volt. Ő is új köntöst kapott, ugye sűrűbb a Splashnél. Itt is tulajdonképpen sokkal könnyebb kinyomni, nem kell akkor erőfeszítést végrehajtnunk. Ha a magmáról valamit szeretnék kiemelni, az az, hogy a megjelenése óta egy nagyon-nagyon népszerű sűrű csali. Ugye itt sem nehéz elképzelni, ennek a fő szerepe az, hogy a kosárra nyomva, a sűrű állagának köszönhetően a mederfenékre terjed, és tulajdonképpen ott terül szét, ott vonzza leginkább a halakat. És utolsó versenyzőnk pedig akkor itt a quicklikek, hát erről már rengeteget beszéltünk. Quicklik van, volt, lesz. Az mindig is lesz. Itt is jöttünk 4 új ízesítéssel, felhasználási módja az határtalan tulajdonképpen. Bármi az igen, és a kezedbe vettél egy, hát nem tudom, majd kiderül ebbe az évben, hogy mekkora slágere lesz, vagy sikere lesz, de maga ez az illat, maga ez az aroma, ez engem magával a levendula ejtett, úgyhogy remélem, hogy nagyon sokszor majd fog nekem halat adni. Reméljük, hogy ezzel a újra csomagolt termékcsaláddal tudunk kedvet hozni a horgászoknak, hogy próbálják ki, nézze meg a levendula citrust, az őszi barazdínjét, egy régi-régi retro, ugye a pörkölt visszahoztuk, sok évig nem volt, szinte minden halfajra, úgyhogy reméljük, hogy sikerült kedvet csinálni ezzel a kis blokkal a klasszikus kajákra, a retro pop-upra, és azokra a termékekre, amik ugye régen már itt vannak nálunk, de mégis új köntösben kerülnek a horgászbolt polcaira. És továbbra is ragaszkodunk hozzájuk. Így van.
Egy kicsit speciálisabb téma következik, mert az eddig felvonultatott etetőanyagok sokkal inkább egy általános felhasználásra, általános fogásokra alkottuk meg, tehát keszek, kárász és a ponty mellett természetesen bármilyen halfajra tökéletesen alkalmazható, viszont ez a két termékcsoport egyértelműen már specifikusan a ponty és az amúr horgászatára lett megalkotva. Ezeknek a keverékeknek a bemutatására Porkaláb Tamást hívtam segítségül, akit szerintem már nem sok mindenkinek kell bemutatni, hiszen évek óta oszlopos tagja a Dovitnak, és Tamás horgászatára leginkább azt kell tudni, hogy ő kizárólag csak vadvizeken horgászik. Üdvözöllek, Gergő, köszönöm szépen a meghívást, üdvözlöm a kedves nézőket is. Valóban úgy van, ahogy mondod, elsősorban a Dunán szoktam horgászni és csatornákon. Több alkalommal használtam már ezeket az etetőanyagokat, amik itt vannak. Ezek közül is főként az amúros etetőanyag, amit rendszeresen használok. Igen, én figyelemmel kísérem a munkásságodat, és a tavalyi évben főként hatalmas, gyönyörű dunai torpedókat mutattál a nézőknek, és én is évek óta nagy megelégedés és sikerrel használom az amúros etetőanyagot, főként az erjesztett kukoricásat és a nátsás ízesítést. Azt nagyon fontos tudni, hogy több ízesítés áll még ebbe a családba benne, ez a két új íz, a tigrismogyoró és a vadszilva. Ha föltehetem neked ezt a kérdést, miért pont ez a két íz, hiszen te az egyik szellemi atya vagy ennek a keveréknek, hiszen nagyon sok instrukciót kapunk tőled ezzel kapcsolatban, miért pont ez a kettő, amit nekünk javasoltál még az elmúlt évben? A vadvízi amúros horgászatok során szerintem mindenki számára ismert az, hogy a vadszilvát és a tigrismogyorót nagyon szeretik az amúrok. Ez a két ízesítés az, ami hiányzott ebből a termékpalettából, viszont az amúr horgászata során ezek nélkülözhetetlenek. Érdekes, hogy a tigrismogyoróhoz a horgászok szoktatták hozzá az amúrokat. Ezt a csalogató anyagot az amúrok a horgászok révén ismerik meg, viszont a vadszilva természetesen is megtalálható a folyóvizek és a csatornák partjain, így valószínűleg egyébként is természetes táplálékként ismerik ezek a halak. Az etetőanyag család összetétele eleve a kukorica, csíra, pellet, őrleményre alapszik, amire önmagában is nagyon jól reagálnak az amúrok. Ez van megbolondítva egy tejsav, illetve egy hozzápárosított aromával, jelen esetben egy vadszilva és egy tigrismogyoró, aminek a kombinációja tökéletes hatással bír az amúrokra. Az elmúlt 2 évben nagyon nagy energiákat fektettem én is az amúr horgászatára, de én kizárólag csak tavi körülmények között, és hihetetlen jó érzés, hogy ami a telepített körülmények között tökéletesen működik, az a vadvizekesre hagyja cserben a horgászokat. Van még az asztalon egy amúros aroma, erről tudnál egy kicsit mesélni? Természetesen ez nem csak egy sima aroma, hanem egy olyan speciális amúr likvid, ami tulajdonképpen az íz és aroma anyagok mellett folyékony tigrismogyoró kivonatot tartalmaz. Ha beleszakolok a flakonba, nagyon nehéz meghatározni azt az illatot, amit érzek, de leginkább egy ilyen nád, sás, enyhén tejsavas beütéssel, úgyhogy mindenképpen azt javaslom az amúrhorgászoknak, hogy tegyenek vele egy próbát. Az amúrok után következzenek a pontyok, Facebook oldaladat rendszeresen követem, és látom, hogy micsoda gyönyörű dunai pontyokat szoktál fogni. Melyek ezek közül azok a csalogató anyagok, amik elsődlegesen beszoktál vetni ahhoz, hogy ilyen gyönyörű pontyokat foghass? Valóban több nagy testű pontyot is fogtam a Dunából. Ebben nagy segítségemre voltak a pelletek. Nagyon szeretem őket használni, mert rövid horgászidő alatt is nagyon jól kifejtik a hatásukat. Nem kell sokat dobni velük, ott maradnak az ajzaton, és folyamatosan kifejtik a csalogató hatásukat a csali körül. Úgy gondolom, hogy ezeknek a használata is már a vadvízi horgászatotnál is, hogyha nem is elengedhetetlen, de mindenképpen hozzáad a horgászathoz. És az idei évben a már meglévő ízek mellé egy indiai fűszer és egy Tropical Carp nevezetű pellettel jöttünk elő. Az indiai fűszerről tudni kell, hogy egy több indiai ihletésű fűszer ízét, illatát, aromáját tartalmazó eszencia, a Tropical Carp pedig egyértelműen a nyári hónapok csalogató anyaga, hiszen leginkább az ananász és a banán az, ami megízesíti ezeket a rendkívül magas beltartalmú halas pelleteket. Valóban a pelletek nagyon jól működnek a Dunán, csatornán viszont a kárpetető anyagok kiválóan teljesítettek, nagyon szép pontyokat sikerült velük fognom. Én is rendszeresen használom ezeket tavi körülmények között, leginkább ott, amikor szénhidrátos etetőanyagra van szükség, és ezeknek az etetőanyagnak a beltartalma, összetétele, oldódási ideje és szemcsemérete úgy lett megalkotva, hogy akár tavon, vagy akár vadvízi körülmények között nagyon gyorsan és nagyon hatékonyan vonzza magához a pontyokat.
Az ízesítések tekintetében tavaly ugye Tropical Carp ízesítésű pelletünk még nem volt, etetőanyag már létezett, és az idei évtől egy új ízesítés csatlakozott be az etetőanyagok közé, ez pedig az indiai fűszerezés. És természetesen mindegyik Carp etetőanyag saját ízesítésében megtalálható 14 mm-es oldódó wafter, ami egyértelműen a szelektív pontyhorgászatot szolgálja. Tamás, én azt javaslom, hogy most evezzünk át a folyóvízre, legalábbis ami a terészedet illeti. Kérlek, ami előtted van, mutasd be a kedves nézőknek. Háromféle új folyóvízi etetőanyagról van szó. Márnapadúc, a ponty és a keszeges etetőanyagról. Természetesen ezekhez vannak megfelelő ízesítésű aromák is. Mind a három etetőanyag kifejezetten folyóvízre készült, ezért általános tulajdonságaik, hogy jól tapadnak, sok adalékanyagot lehet hozzájuk tenni, és nagyon markáns aromájuk van. A márnás etetőanyag egy nagyon markáns, sajtos aromájú, piros színű etetőanyag. Nagyon sok márnát és nagy márnákat sikerült fognom ezzel az etetőanyaggal. Az etetőanyaghoz még egyébként csontit javasolok használni. A pontyos etetőanyag egy nagyobb szemcseméretű, viszont ennek ellenére nagyon jól tapadó etetőanyag. Mangós, kagylós aromájú, nagyon vonzó a dunai pontyok számára. Bátran lehet hozzátenni kukoricát, tört bojlit, vagy pedig elfelezett bojlit is javasolok. A keszeges etetőanyag egy sötétebb tónusú keverék, karamell Scoopex ízesítésű, ehhez szintén lehet hozzátenni egyéb adalékot, vágott gilisztát és csontit javasolok hozzátenni. Nagyon fontos megemlíteni, hogy mind a három keverék 2,5, valamint 1 kilós kiszerelésben is kapható. A saját ízesítésüknek megfelelő likvideket is előállítottunk. Erről is tudni kell, hogy nem csak simán aromák, hanem olyan adalékanyagok vannak benne, ami vadvízi körülmények között nagyon jó hatást gyakorolnak a célhalakra. Van még az asztalon egy nagyon jó csali is, Márnapadúc Wafter, 8 mm-es nagyságú. Ez egy nagyon sajtos, erős, intenzív aromájú, kritikusan kibalanszírozott csali. Nagyon szép márnákat sikerült vele fognom a Dunán az őszi időszakban. A mai leleményes horgászok rájöttek arra, hogy a wafter tulajdonképpen ugyanúgy tud működni, mint a pontyok esetében. Én leginkább úgy szoktam használni, hogy egy hosszabb csőtüskére 1-2 szem csontit föltűzök, úgy szoktam ezt a nagyon különleges sajtos waftert még rátűzni, és az ősz folyamán számtalan csodálatos márnát sikerült vele fognom. Egy számomra nagyon kedves stílushoz gyártott etetőanyagot szeretnék most bemutatni, ez a Zig Mix. Én köztudottan nagyon sokat horgászom bányatavakon, és előszeretettel használom a 2-3 méteres előkéket. Ez a keverék egy kiváló választás ehhez a technikához, hiszen egy finom szemcseméretű, világos tónusú, rendkívül jól oldódó keverékről beszélünk, és úgy gondolom, hogy bányatavakon ez a módszer szinte verhetetlen, akár versenykörülmények között is. Sikerült végre egy olyan keveréket megalkotnunk, hogy nem kell különböző TTX alapú etetőanyagokat összeborogatnom, hanem ez így egyben készen áll, ráadásul ehhez is tartozik egy olyan folyékony adalékanyag, ami további füstölő hatást kelt az etetőanyag köré, ezáltal vonzza magához nagy csapatokban az éhes pontyokat. Úgy gondolom, hogy aki ezt a technikát ismeri, elsajátította már, biztos lehet abban, hogy ez a keverék számára tökéletesen megfelelő lesz. A busa horgászat szintén nagyon közel áll a szívemhez, évek óta a busákat is eredményesen és nagy lelkesedéssel űzöm. A tavalyi évben a busa etetőanyagunk nagyon nagy sikert aratott, viszont akkor csak kilós kiszerelésben lehetett kapni, az idei évre viszont megalkottuk a 2,5 kilós gazdaságos kiszerelést. Semmi nem változott, ugyanaz az összetétel, ugyanaz a minőség, a busák nagyon nagy előszeretettel fogyasztják, illetve gyűlnek köré, és hogy még eredményesebb legyen a busa horgászata, az idei évtől megalkottuk ennek a keveréknek a nagy mennyiségű fluoreszin tartalmazó változatát. A két etetőanyag között az alapvető különbség, hogy a sima busa keveréknek alapvetően fehér füstje van, addig a fluónak értelemszerűen fluózöld. Ennek az etetőanyagnak is van egy saját fluó busa likvidje, mondanom sem kell, hogy ennek hozzáadagolásával a hatás drasztikusan növelhető. A most következő részben olyan etetőanyagokat, csalikat, valamint aromákat szeretnénk bemutatni, amik alapvetően versenyhorgászatra készültek, de ez egyáltalán nem zárja ki a hétköznapi felhasználást, hiszen köztudott, hogy ami a versenypecában működik, az a hétköznapi horgászatban verhetetlen.
Ricsi, mielőtt rátérnénk a konkrét csalogatóanyagokra, szerintem beszélgessünk egy pár szót arról, hogy miben más a versenyhorgászat, mint a hétköznapi peca. Igen, azt gondolom, hogy talán a versenyhorgászatok alkalmával jön ki igazán a beltartalmi érték, illetve az összetételeknek a különbsége az etetőanyagoknál, aromáknál, illetve egyéb csalogatóanyagoknál, hiszen itt van olyan úgymond táplálék konkurenciája a halaknak adott szituációban, abban az adott 4-5 óra hosszában, amikor különbséget kell tenni adott etetés és etetés között. Itt kell valami egészen mást, valami egészen kiugrót elérnünk ahhoz, hogy többek, jobbak lehessünk a körülöttünk lévőknél. Én azt javaslom, hogy osszuk két részre, és az, ami a te horgászatodba beilleszthető etetőanyag, aroma és vagy bármi más, mutasd be kérlek te, és én a rámeső részt inkább a Method Feeder vonalon mutatnám be. Igen, talán akkor az etetőanyagokkal kezdeném, hiszen azt gondolom, hogy a versenyszériában egy nagyon hiánypótló etetőanyag párossal sikerült elkészülnünk 2026-os esztendőre. Ez úgymond a Super Carp és annak a Fine Carp megfelelője, ami kifejezetten a versenyjellegű pontyhorgászatra, pontykárász amúr horgászatra lett kifejlesztve, nagyon magas beltartalmi értékkel bír, nagy arányban tartalmaz kukoricaszármazékokat, angolmorzsákat, az íze enyhén édes típusú, és azt gondolom, hogy alapvető különbségében, a színében a Super Carp egy nagyobb szemcsés, világos színű etetőanyag, ami tökéletes lehet a késő tavaszi, illetve a kora őszi időszakok és a nyári időszakok lefedésére, amikor intenzívebben táplálkoznak a halak, majd pedig mindenben megegyező vele a Fine Carp, ami alapesetben csak a színében egy fekete színt kapott, egy fekete festéket, illetve egy sokkal apróbb szemcseméretet, hogy gyakorlatilag az őszi, téli időszakban, a koratavaszi időszakban is tudjunk eredményesen horgászni pontyra, kárászra, a félénkebb halaknál is. Lehűlt vízi körülmények között már inkább a sötét színűhez nyúlunk, a nyári időszakban egyértelműen a világosabb, kicsit darabosabb verzió lesz a nyerő. Nyilvánvalóan ehhez is a megfelelő aromákat fogjuk hozzáönteni, vagy pedig olyan adalékanyagokat, legyen ez csonti, kukorica, bármi, ami tovább növeli a beltartalmi értékét. De hogyha már az előbb említettem az aromákat, akkor rá is kanyarodnék ide ezekre az új versenyaromákra. Miben másabb ez, mint egy hétköznapi általános felhasználásra megalkotott aromacsalád? Alapesetben ugye ezek a fél literes aromák, a rócs, a brém, a winter és a carp, tehát a bodorka, a dévér, a pontyhorgászatra, illetve a téli horgászatokra lettek kifejlesztve. Ezek izocukor alapú aromák, ami azt jelenti, hogy az illat mellett, tehát nem csak illatot tudunk hozzáadni az etetőanyagunkhoz, hanem egy édes, extra ízt is tudunk elérni ezzel. És nagyjából használatban egy ilyen kilónként 1 deciliter aromával viszonyítva már azt gondolom, hogy jó eredményt érhetünk el, nyilván ettől fölfelé, lefelé is lehet elmozdulni. Ezekben a flakonokban tényleg az aromákon túl még olyan további adalékanyagok vannak, amik a halakra nagy nyomás alatt is igenis hatást gyakorolnak, tehát szükség van ennek a helyes alkalmazására, és miért is mondom, hogy helyes alkalmazás, mert valamikor szükség van rá, van, amikor el kell tőle venni, ezt nyilván a versenyzőnek kell felismerni, tehát korán sem úgy működik, hogyha ezt hozzáöntöm egy etetőanyaghoz, akkor innentől kezdve mindig versenyt fogok nyerni, hanem ennek a helyes megfelelő felhasználásával, a helyzetek felismerésével nagyon sokat hozzá tudok adni a végső eredményhez. Az aromák mellett néha szükség van olyan folyadékokra, ami kifejezetten natur, és a tavalyi évben megjelent Melax családunknak immár elérhető a natur ízesítetlen verziója. A Melax tulajdonképpen egy magas betain tartalmú energiadús folyadék, ami szintén nagyon sokat tud hozzáadni egy-egy keverékhez, akár versenykörülmények között, vagy pedig a téli időszakban. Ricsi, látok itt az asztalon csali színezéket. Az én horgászatomban nem szoktam használni, te biztos sokkal többet próbáltad már, mint én. Elmondanál róla egy pár dolgot? Igen, alapesetben ez is úgy gondolom, hogy egy hiánypótló termék a kínálatban, ugyanis hogyha nem kell messzire menni, ha csak egy kukoricás etetésen horgászunk, és nagy mennyiségű kukoricát, csomagkukoricát vagy főttakarmány kukoricát halmozunk be az etetésre, előszeretettel alkalmazom akár piros, akár narancssárga, akár citromsárga színezőt, megszínezni egy kicsit előtte való este, vagy előtte 1-2 órával azt, amit csalizásra szánok kukoricaszemeket, és ezáltal a nagy kukoricahalomban ki tudok tűnni azzal a
más színű csalival, amivel Így van. éppen kapást szeretnék elérni. Nem nehéz elképzelni egyébként, hogy a rengeteg sárga kukoricán kialakított etetés közül egy pirosra festett kukorica igenis ki tud tűnni, és mint tudjuk, a pontyok nagyon kíváncsiak. Az előbb azt mondtad, hogy sárga, tehát létezik a sárga kukoricára még sárgább festék? Sokkal intenzívebb sárga színt tudunk ezáltal elérni. Egy fakóbb, halványabb csemegekukoricánál is például egy sokkal intenzívebb sárga színt tudunk elérni. Kiváló lehet a csonti, pinki vagy egyéb mászólárváknak a színezésére is, azonban itt figyelni kell arra, hogy ne, mivel ez egy folyadék, ne élő állapotában tegyük rá a lárvákra, mert akkor azonnal szélnek tudnak eredni bármilyen csali dobozból, csali edényből, hanem pici vízben meg szoktam folytani a lárvákat, és akkor annak a vizébe tenni ezt a festéket, és akkor szépen pár óra alatt megfesti a lárvákat is. Beszéltünk már csali festékről, etetőanyagokról, aromákról, most jön egy kicsit az én oldalam, és kapásból szeretném megmutatni az új shot aromáinkat. Ennek az aroma koncentrátumnak alapvetően az a szerepe, hogy én leginkább a kereső horgászataim során szoktam alkalmazni, hiszen annyira tömény aromadózist tartalmaz, hogy tényleg egy pár csepp a kosárra, rendre kereső horgászatnál eldobom, és ez a nagyon intenzív aroma tulajdonképpen hamar megmutatja nekem, hogy vannak a környéken halak. Annyira tömény ez az aroma, hogy tulajdonképpen csalira csöppentve is tökéletesen kifejti a hatását, én mindenképpen előszeretettel szoktam alkalmazni. És akkor át is kanyarodnék ide a legújabb fluo metódgéljeinkre. A mai Method Fader elképzelhetetlen fluorecin tartalmazó gélek nélkül mi is megalkottuk a saját fluo metódgél családunkat. Nagyon nagy mennyiségű fluorecin tartalmaz, vízbeérkezés követően hatalmas zöld fluo felhőt húz magával, nyilvánvalóan a közelben tartózkodó pontyok figyelmét felhívja magára, és a zöld felhő párosul egy nagyon nagy adag aromadózissal, ami szintén hozzájárul a gyors kapásokhoz. Mindenki, vagyis a legtöbben azt gondolják, hogy ezek főként, és tényleg főként a féderhorgászoknak készülnek ezek a fluo, illetve mindenféle magma splash termékek, amit elsősorban az etetőkosara, specánál az etetőkosára nyomunk, kenünk. Én viszont előszeretettel alkalmazom ezt a rakósbotos horgászataim alatt is, amikor a ráetető kisebb gombócokat, amit az etetőcsészébe szánok, amivel bejuttatom az etetésemre, és bármilyen formában ezt rá tudom nyomni, és ezáltal ebbe a pecába is egy attraktív újdonságot tudok az adott periódusban létrehozni, amire felfigyelhetnek a halak. Sokkal okosabb lettem, álmomban se gondoltam volna, hogy az úszósok is előszeretettel használnak fluót, de hát ezért dolgozunk együtt, és tényleg nagyon sokat tudunk egymástól itt tanulni. Én azt gondolom, hogy ennek a létjogosultsága mára megkérdőjelezhetetlen, és ezt a metód, és most már az úszós horgászok is tudják. Hátra van még két csali, nyugodtan mondhatom előre, hogy ezek már most személyes kedvenceim, az Ozing oldódó wafter, valamint a Competition wafter. Ezek a csalik az intenzív aromák mellett egy nagyon látványos füstöt engednek ki magukból, amik szintén kapásra ingerlik a halat. Mindegyik típusú csaliból 2 méret áll rendelkezésre, az Ozing esetében is egy 6 és egy 9 mm-es, és a Competition Waftersnél is 6 és 9 mm-es csali áll a horgászok rendelkezésére. A Competition Waftersnél még nagyon fontos, hogy mindegyik doboz 2 szint tartalmaz. Nagyon kifinomult, nagyon jó formájú csalik, nagyon jó felhajtóerővel, és egyértelműen Method Faderre vannak optimalizálva. A legjobb, a legoptimálisabb felhajtóerőt általában a fine csalitüskével tudjuk elérni, tehát semmiképp sem javaslom nagy vastag tüskékre a feltűzését. A legoptimálisabban finom csalitüskékkel lehet felhasználni, és természetesen meg kell hozzá találni azt a horgot, ami valóban tökéletesen balanszírozza, tehát ezek együttes hatása az, ami tulajdonképpen egy igazi versenycsalivá teszi. Mind a két csali család esetében ízkombinációkat alkalmaztunk, tehát egy olyan íz összeállítást választottunk ki, ami a tesztek során a legjobban működött, és hozzáteszem, nem csak a tesztek során, hanem a teszt versenyek során. Ezeket már az elmúlt évben az országos bajnokságokon, sőt tovább megyek külföldön, Lengyelországban is használtuk. Ezek produkáltak a legjobban, és mindenképpen így szerettük volna a horgászok elé tárni. A végére maradt egy nagyon különleges oldódós sós wafter, aminek tulajdonképpen az az ismérve, hogy amikor már minden csődöt mondott, akkor vissza szoktunk térni az alapokhoz. Egy fehér szín, egy dobozon belül 2 méret, 2 forma, tehát dumbbell és golyóformát tartalmaz. Ráadásul egy nagyon szúrószagú fekete borzs aromát kapott, és úgy gondolom, hogy ez főleg a nyári viszonylatban, versenykörülmények között tökéletesen fog működni. A sótartalomról pedig még annyit kell tudni, hogy megváltoztatja önmaga körül a víz pH értékét, ami még inkább kapásra ingerli a pontyokat.
Az elmúlt években rengeteg tapasztalatot szereztünk szelektív nagypontyhorgászat terén, és mára lett egy olyan kiforrott termékpalettánk, amire évről évre tovább tudjuk gondolni, tovább tudjuk fejleszteni a boilis termékeinket. Ebben a részben Bató Jani csapattársam lesz a segítségemre, hiszen nagyjából ő ezeknek a termékeknek a szellemi atya, illetve közösen dolgoztuk ki az ötleteket, valamint nagyon sokat tesztelünk együtt. Jani, kérlek egy pár szóban vezesd le a kedves nézőknek, hogy mi volt az idei elképzelésünk. Üdvözlöm a kedves nézőket, köszönöm szépen én is a meghívást. Az idei évben néhány olyan terméket szerettünk volna a piacra hozni, ami eddig még nem volt a termékpalettánkon, és a saját horgászatunkból is nagyon hiányzott. Az első ilyen termékcsalád azok a paszták. A pasztákat nem bonyolítottuk túl, 2 különböző paszta alapot csináltunk egy tiszta szénhidrátos, illetve egy állati fehérjés verziót is. Ezek lassú oldódású paszták, meleg vízben egy olyan másfél-két és fél órát bírnak a pasztaolmon vagy éppen a bordáskosárba, illetve a boilira gyúrva a vékonyabb réteg miatt ennél egy kicsit gyorsabb az oldódásuk, hideg vízben ez akár lehet 4-5 óra is. Hogyan és mivel kell őket bekeverni? Be lehet őket keverni simán vízzel is, ebben az esetben 1,5 deci víz az, amivel az optimális állagot elérjük, illetve megcsináltuk a PVA bag és boili paszta olajunkat, ami gyakorlatilag pont úgy van adagolva, hogy egy ilyen flakon, egy ilyen komplett zacskónak a felnedvesítéséhez, bekeveréséhez tökéletesen elegendő. Egy flakon, egy tasak összeborítja, nyilvánvalóan a megfelelő módon el kell dolgozni. Nagyjából mennyi az a felszívódási idő, amíg a kész paszta elkészül? Hideg időben is viszonylag gyorsan elkészül, körülbelül egy olyan 20-25 perc alatt. Az ízesítésekről ugye a pasztaporok ezek teljesen natúrak, a paszta olajokból csináltuk meg azokat az ízeket, amik már korábban is a prémium csalizó boilikban már megjelentek. Ugye benne van a nevében is, hogy PVA liquid is egyben, PVA barát a benne található anyag, így a kész PVA bagbe is akár, vagy a PVA hálót is utólagosan ezzel meg tudjuk aromázni, és nem fogja a PVA tasakot vagy a hálót oldani. És annyit még szeretnék hozzátenni, hogy az aromaanyagokon túl ez a termékcsalád is tartalmaz olyan hozzáadott ásványi anyagokat, ami a fogósságát természetesen tovább növeli. Ha már az előbb említettem a korábbi boilik ízesítését, egy új termékcsaláddal bővítettük ki a csalizó boiléinkat. Ezek nem mások, mint a dippelt boilik. A korábban már meglévő csalizó boilik ízeiben lesznek kaphatók ebben az évben, ami különlegességük a rajtuk található dip. Igazából kétféle jellegű dippet használtunk, büdös halas jellegű boilikhoz egy büdös halas jellegű dippet, illetve a Tiger Nutshoz és majd az új boilihoz, őhozzá pedig egy édes dippet használtunk. Nekem már volt alkalmam ezeket a boilikat kipróbálni, és tényleg nagyon szép fogásokat értem el vele. Én leginkább a relatíve gyors pontyhorgászatra szoktam ajánlani, hiszen az aromázáson túl ennek a dipnek még az a jelentősége, hogy a boilinak a külső felületét egyfajta készenlétben tartja, tehát a hal számára nem egy ilyen kemény külsőjű boilival találkozik, hanem már egy olyan csalival, aminek tulajdonképpen már megindult az oldódása, tehát nem fog rá gyanakodni. Igen, azzal, hogy egy viszonylag hígabb dippet kapott a boili, ez a dip jobban fel tud szívódni, mélyebben fel tud szívódni a boilinak a külső rétegében. Segíti ezáltal az aromáknak a boiliból történő gyorsabb kioldódását is, illetve a dip maga hatását sokkal tovább kifejti a vízben. Mennyi időt bír ki egy ilyen dipben áztatott boili a víz alatt? Igazából a dip a boili oldódását nem befolyásolja, annyi, hogy a külső réteg egy kicsit felpuhul, de magának a boilinak az alaptulajdonságát nem befolyásolja, nem fog tőle gyorsabban oldódni, egyszerűen attraktívabb lesz a víz alatt. A végére maradt ez az utolsó kis szekció, és egyáltalán nem véletlen, hiszen a mangó, mint olyan, a féderben, metódféderben már évek óta hasít, és azt vettük észre
akár felhasználói részről, akár a saját tapasztalataink okán, hogy a mangó a kapitális halakra is tökéletes hatással bír, ezért minden, amit idáig felsoroltunk, plusz PVA bagmix, továbbá premium boiling formájában is megvásárolható most már mangós ízvilágban, tehát akik szeretik a mangós ízesítést, innentől kezdve metódféder és fédervellet, boilis horgászathoz is meg tudják nálunk vásárolni. Kedves nézőink, remélem, hogy tetszett ez a kis termékbemutató filmünk. Már gőzerővel dolgozunk a 2027-es termékeken, hogy minél több olyan újdonságot tudjunk bemutatni nektek, amikkel a vízparton egyre sikeresebbek lehettek. Jövőre, egy év múlva találkozunk. Sziasztok! Sziasztok! Sziasztok!